hogyan fejlődött és épült az én első biodinamikus magaságyásos kertem. Most ezt fogjátok látni, ugye lesznek kezdeti képek, lesznek későbbik, ugye most augusztus van, most már itt van a legjobb esetben is a másodvetés, van, aki már korábban kihúzgált, akár hagymát, ilyesmit, salátát, mindenfélét lehet most is vetni, tehát érdemes most is elkezdeni, még balkonládával is. Már szüreteltünk paradicsomot, most már nő a patiszon, paprika is van, azt is már szedtünk le, úgyhogy mindenféle lesz, kiwi és stb. Úgyhogy nézzétek szeretettel ezt a videót. Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges étellel, élettel, házon kívül és belül. Ugye ott van fönn a teraszunk, ott van a szomszédtól, levágták azt a hatalmas 4-5 méteres növényt, és most ott száradnak a kerítés mellett, úgyhogy azok fognak belemenni majd az ágyásba, hát vagy mind, vagy részben. Ezek a cseresznyefák tavaly ilyenkor még épp hogy értek, úgyhogy más meg már régre leértek. Na de az érdekesség az itt fog jönni. Ugye összegyűjtjük az összes ilyen száraz növényt, és akkor egy raklapokból épített az Árpi, a férjecském, most minden ilyen kezdetleges még, de lényeg, hogy ott, ahol mindjárt mutatom, itt van az ágyás, ennek majd mindjárt elmondom a rétegrendjét, és akkor ott lesz, ahol vannak ezek ott is lesz ez 4 raklapból van, ott lesz egy 3-as, ez a gyerekjátszót, ezt is ilyen futtatónak fogom használni, hogy dinnye, meg cukkini, meg valami ilyesmi, és az oda fog menni a zöld növény elé, egy ilyen kaktuszszerű, nem tudom micsoda, ehhez nem értek, és lényeg, hogy úgy raktuk ezt az ágyást, ugye ilyen rétegrendek vannak, hogy legalul ilyen nagy rönkök vannak, aztán utána jönnek ezek a ágas-bogas, kisebb ágak, aztán a levelek, és aztán van benne ez a szalma, ott van benne a szalma, a résekben is ott a szalma, és az jó vastagon van, vagy 30 centi, tehát az a lényeg, hogy nem az egész lesz föltöltve földdel, hanem tehát nem az egész lesz föltöltve földdel, hanem szépen kap különböző rétegeket, és a legtetejére ment rá gombatrágya, és ez pedig kókusz tégla, amit megszivattuk vízzel, és szétterítettük, ezt össze fogjuk majd keverni, meg jön még rá gombatrágya, ami friss gombatrágya, és gyakorlatilag az a talicska nem volt olyan szép, úgyhogy így mutatom. Itt még minden felhasználás alatt van, folyamatban van, és akkor most, hogy végre már nincs hideg, meg szél, most be fogjuk majd ültetni. Most ilyen táppal szórtam be, mert ugye a kókuszrost az nem az a víz megtartó képessége van, meg lazítja a talajt, úgyhogy kell neki a táp, és most már nem várok vele, úgyhogy elkezdem beültetni, és fogok még rávenni friss gomba trágyát, amiből nem régen kinőttek a gombák, és ezt össze fogom keverni. Elől is van paradicsom, ilyen nagyon magas paradicsom, meg paradicsomfa, meg vettünk kivit, úgyhogy vannak elől is dolgok, de most ezt fogom elkezdeni beültetni.
Aztán utána belerakjuk az ilyen ágas-bogas, ágas dolgokat, aminek vannak ilyen leveles részei, aztán jönnek a levelek, a szalma, és akkor utána jön majd rá a föld, ami össze van keverve marhatrágyával, és akkor az már majdnem az ültető közeg. Még fogunk valószínűleg rárakni friss gombatrágyát. Jönnek a bogarak fényre, és szóval jönnek a bogarak, ja, nem ezt akartam mondani. Szóval a friss gombatrágyát fogunk rárakni, és akkor abba fogunk ültetni, és akkor arra jön rá egy ilyen tápoldatos rész, vagy belocsoljuk, vagy rászórjuk, akár melyik, vagy mindkettő, és akkor utána jön rá megint egy szalmaréteg, meg a mi ez, gyapjú? Birka gyapjú, vagy valami ilyesmi. Az is azért kell, mert bent tartja tehát hogyha meglocsoljuk, akkor eszméletlen jó ja igen, a földbe, az ültető közegbe keverünk egy 10%-nyi kókuszrostot, az is növeli a vízmegtartó képességét, és akkor így zárjuk a részt, szellőzik is, de közben nagyon jól bent tartja a vizet, nem kell annyit locsolni. Úgyhogy ez következik. A szomszédtól, aki levágta a kertjébe a növényeket, ő átdobta hozzánk, úgyhogy megkértük, és akkor azt fogjuk majd belerakni. De azt fel fogjuk láncfűrésszel vagdosni, mert ennél sokkal több kell. Ugye itt ennek az a lényege, hogy feltöltsük szerves anyagokkal, amik el fognak komposztálódni idővel. Ezt majd szépen be fogjuk locsolni, hogy be is indítsuk a komposztálódási folyamatot, és hogy fönt legyen egy ültetőközeg, de ne az egészet töltsük meg földdel, mert az nem rentábilis, meg nincs is értelme.
hogy most ugye minden korszakból lesz, mármint úgy értve, hogy június kezdeti korszakból is lesz, amikor még csak építettük a magas ágyást. Most már ugye nagyon-nagyon szép, hatalmas zöld levelek vannak, és bizodalmam abba, hogy lesz valami, mert ugye későn is ültettem ki, meg hideg is volt, meg na mindegy, szóval volt itt minden, most meg baromi meleg van, az is lassítja sokszor, a 30 fok fölött lassítja a növekedést, úgyhogy ettől függetlenül én minden pici növekedésnek, meg paradicsomnak, meg mindennek nagyon örülök, paprikának. Sok zöldség, vagy mondhatnám gyümölcs, mert a cukkini gyümölcs botanikailag, de mindegy is. Sok növény és palánta ugyanúgy néz ki. Hát én azt hittem, hogy ő patiszon lesz, de nézzétek csak. Szerintem ez görögdinnye lesz. Tegnap esett jó sok eső, nézzétek mekkorák a mángoldok. Gyönyörű, harsogóan zöld. Nagy levelek, majd mindjárt le is fogjuk majd szedni őket. Ott is van, hát szerintem nem tudom, hogy patiszon vagy micsoda, mert hát ugye ebbe hibázok, de most mutatok mindjárt valamit. Már majdnem elkeseredtem, ugye látható, hogy itt benne van egy ilyen hosszúkás bibe, nem tudom mennyire látszódott, ott van benne egy hosszúkás bibe, ezek a fiúvirágok, és onnan lehet tudni, hogy lányvirág, hogy nézzétek csak. Na itt van. Itt a virág alatt, itt van egy ilyen kis patiszonbaba. Na ez biztos, hogy itt egy olyan virág lesz majd, itt nyílik, mert ugye előbb egyszerre hozza meg a kis termést, aztán a virágot, de őt majd be kell porozni ahhoz, hogy ő tovább kinyíljon. Úgyhogy azokat a rengeteg sok fiúvirág nyílt, és majd be fogom porozni, ha ő kinyílik a fiúvirággal. Ugye megnézem. Most lehet, hogy egyre több lány virág fog jönni, úgyhogy lehet, hogy lesz patiszonunk idén. Ezt a növényt egérdinyének hívják, és nagyon cuki, mindjárt megpróbálom megmutatni. Itt van. Itt a virág, ha beporozzák, akkor abból a kis picikéből, ugyanúgy, mint az uborka, de ez nem uborka, ilyen pici újbegynyi, ilyen kis édeskés savanyú, nem ettem még, ez lesz az első, úgyhogy majd, ha igazán terem, akkor megmutatom, milyen lesz. Kérlek, ha még nem tetted meg, akkor lájkold a videót, meg iratkozz fel, ebben támogatva a munkámat és a csatornát, illetve ebben te is hamarabb kapod meg a videókat. Köszönöm!